Itt azért mindig látok 20-25 olyan embert, aki arra szövetkezett, hogy minőségi képet fog csinálni, ezt választja hivatásul, és hogy megpróbálja egy kicsikét a filmművészetet, illetve azon belül az operatőri munkának a művészi értékét visszahozni. De beáll az a rendkívül finom és érzékeny kompozíció, ahol a nő szeme és minden mozgása észrevétlenül komponálódik át. Ezt ajánlom a figyelmükben, a kamerafilmben. A továbbiakban pedig nem tudom, hát kránozzanak, és hogy hívják olyanak. What is a composition? What is light? Think about what is light on a face. Think about Rembrandt. What is a real light coming into a room through a window or a door? Think about Vermeer. What is the heart expressive light? Think about Caravaggio. So we have the same language. The problem starts when you start to think about how to tell the story visually. És én tulajdonképpen majdnem minden stílus elemet próbáltam összehozni, a szürrealizmus, expresszionizmust, a krimit, a költészetet, tehát sok minden van ebbe, amitől aztán ez valahogy így megszólal. You know, you have to be firm about it, and you know it's painful sometimes when they say, well, you know, he's a great cinematographer, but my God, he's slow. You know, that's the worst thing, you know, when you get this kind of a reputation. I mean, you can avoid that if you shoot everything at the right time. You will be fast and everybody will love you. Thank you very much. All right. It's been an honor. When I was DP, I'm always pushed my nose into the business of the director. It's not only me, it's a Hungarian tradition that the cinematographers are involved in the whole process. I mean, with the directors with whom I made 5 or 6 feature films. As soon as they started to think about the movie, they called me up and they told me what they are thinking about. Look at a movie, a good movie from the 40s, 30s, 50s, whatever. I mean, you know, they were not. You remember the movies that were not trendy like then, and obviously there are some exceptions. But This is a stinky film from the stinky 80s. Okay? This was a kind of real story. This was more or less my friends, you know, and the band existed. And we were living a little bit like that, you know. So it was, I had my one-touch recorder at that time, you know. I went to France with a student film of mine, and I got some money at the festival, and I bought a one-touch recorder, and I recorded everything. Mit mond? Azt mondja, hogy ő nem szereti a diszkót. Még sincs reménység, hidd el, sok bölcsesség és hit kell, de sem indulsz a szerelem, a szíved mélyén nem alapelem. Az élet útján andalog, vagy tipeg is és szalad is az ember. A fények árnya rád ragyog, s ködön át az orrodig se láthatsz. Én mindig arra nézek, hol dél van és nem éjszak. A láng a jégnél mégis melegebb, ne legyen belőlem eleged.